Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Kissé László, a Budapesti Corvinus Egyetem tanára. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Kissé László, a Budapesti Corvinus Egyetem egyetemi tanára. A beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Professzor úr, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. Összeszámolta már, hogy Németországban most hányféle társadalmi csoport és mi ellen tiltakozik? Hát az, hogy ezt a kérdést megválaszoljuk, talán egy hátralépnék 2 lépéssel, és a jelenlegi válság okainak egyik nagyon súlyos szempontjára mutatnám rá. Arról van szó, hogy a német állam túlköltekezett, és ezt adóssággal, hitelekkel finanszírozza. Ezt azért teheti meg, mert a német alkotmányra van egy adósságfék 2009 óta, aminek az a célja, hogy az állam túlköltekezését, illetve az állam hitelfelvételét korlátozza. Ez magyarul azt jelenti, hogy a bruttó hazai termékek 0,35%-át teheti ki a hitel. De hát olyan időket érünk, amikor egyidejűleg krízisek vannak, válságok egymást erősítve, és ennek a adósságféket felfüggesztették, tekintve arra, hogy Covid-válság, gazdasági válság, és így tovább. Ez az egyik dolog. A másik dolog az, hogy a német kormány a kreatív könyvelés minden szellemével úgy vesz fel hiteleket, vagy úgy vet fel hiteleket, hogy ezek nem számítanak a költségvetésbe, hanem létrejött egy mellékköltségvetés, vagy árnyékköltségvetés, ezzel megkerülik az adósságfék szabályait, és ennek következtében a túlköltekezés létrejött. Hozzáteszem azt, hogy a túlköltekezés honnan ered? Hát 3 párti kormány van. A zöldek állami pénzekből a zöld átalakítást akarják finanszírozni. A piaci szempontokat nem eléggé veszik figyelembe, elsősorban állami pénzekből. Tehát tulajdonképpen egy klímasemleges Németország, német gazdaság létrehozása, sőt a német társadalomnak a átalakítása is, ami kicsit egy ilyen ökoszocialisztikus módon meghatározzák a tervszámokat, a határidőket, a tilalmakat, tehát ilyen államcentrikus, dirigista módon megy, és ez jelentős pénzekbe kerül, a piaci erőkre kevésbé építenek. A másik forrása a túlköltekezésnek illetve a vezető koalíciós partner a szociáldemokraták, akik azt mondták, hogy ebből a szociális államból nem engedünk semmit. Itt a fő kérdés az, hogy a megemelkedett költségeknek, tehát a zöld átállás költségeit hogyan lehet valami állami támogatással kompenzálni. Ugye egy példát mondjak, most például a klímapénz van napirenden, amiben a koalíciós társak megállapodtak, a koalíciós szerződésben is szerepel, lényegében egy évi egyszeri kifizetést jelentene a magánháztartásoknak azért, hogy a megemelt energiaköltségeket valamelyest kompenzálják. A pénzügyminiszter, aki szabaddemokrata, az jelezte, hogy erre csak 2025 után kerülhet sor. Jellemző módon ez már a német parlamenti választásuk után lesz, és nyilvánvalóanak látszik, hogy ő már nem lesz ekkor pénzügyminiszter. Más dárdájával zörgetné a bozótot, nyilván. Igen. Jó, de pénzosztás ellen soha senki nem tiltakozott még. Ott vannak a traktorok a brandenburgi kapunál, akkor valamilyen pénzt nem akarnak kifizetni? Még egy dolgot hozzátennék, mielőtt a kérdésre válaszolnék. A harmadik igény, forrás és a túlköltekezésre lényegében onnan ered, hogy a német külpolitika az most jelentősen megváltozott. A zöldek ezt egy úgynevezett feminista külpolitikának hívják, jelentsen ez bármit is. A lényeg az, hogy a német külpolitikát nem a nemzeti érdek határozza meg, hanem a világ belpolitika, világrendpolitika. Németország a világ legkülönbözőbb részén fejlesztési segélyeket nyújt. Ezek az igények is túlfeszítik a német
gazdaságos, sőt a belpolitikai problémáknak is ez a forrása. Tehát ez a túlköltekezésnek, ez a koalíció maga a forrása, és ott van magában a szabaddemokrata párt, mint egy idegen test, aki azt mondja, hogy nem emeljük az adókat, ne emeljük, és tartsuk be adósságfék szabályait, tehát a német államnak nem szabad eladósodnia. De akkor miért tiltakoznak a gazdák? Valamilyen pénzt nem akarnak neki kifizetni, azaz mégiscsak takarékoskodni akar az állam? Ebből, amit mondtam, következik egy speciális dolog. Itt beszéltem kreatív könyvelésről. A Covid idején a Covid-válságnak, a koronaválságnak a kezelésére hiteleket vett fel a német kormány. De ezeket a hiteleket nem használták föl. Körülbelül 60 milliárd euróról van szó. Átcímkézték, ami már a alkotmányos szabályoknak a megsértését jelenti, és átvitték a zöld átállási alapba. Így keletkezett egy 60 milliárdos rés, konkrétan 2024-re 17 milliárd eurót kell megspórolni. Így kerültek a gazdák a takarékosságnak a szempontjai közé, és itt az egyik dolog nem más, mint hogy kb. 1,7 millió mezőgazdasági jármű van, aminek a gázolaj jövedéki adója literenként ez ilyen 47 cent, körülbelül ennek a felét 21 egész valamennyi centet visszatérítettek. Ezt most megszüntetik. Tehát gyakorlatilag ezzel a gazdáknak a terhei növekedtek, vagyis ami azt jelenti, hogy több ráfordítás kell, a versenyképességi lehetőségek nincsenek. 2027-ig annyi engedményt hozott a kormány, hogy nem egyszerre szüntetik meg ezt a adótámogatást, hanem 2027-ig 3 részbe. De ez azt jelenti a gazdák számára, hogy gyakorlatilag ez növeli a mezőgazdasági termékeknek az árát. Ha drágul a élelmiszeripari mezőgazdasági termékeknek az ára, Németország ilyen tekintetben az import még olcsóbbá válik, tehát lényegében a mezőgazdasági termelők egzisztenciájáról van szó, mert nem csak a gázolaj jövedéki adótámogatásának a megszüntetéséről van szó, hanem sok egyéb kérdésről. Az Európai Unió agrárpolitikájáról azt tudjuk, hogy a költségvetés 40%, tehát a legnagyobb tétel, de lényegében a zöld átállás olyan követelményeket támaszt a gazdákkal szembe, ami plusz ráfordításokat követel. Tehát a műtrágya megdrágult, például növényvédőszerek alkalmazásában több korlát van, új istállókat kell építeni, sőt a haszonterület, amit mezőgazdaságok haszonnak, minden évben csökken. Van egy ilyen szabály, hogy ugarosítják a földnek egy részét. Na most mindez együtt azt jelenti, hogy itt a mezőgazdaság, mint ágazatnak a jövője van veszélybe. Tehát egzisztenciális problémákról van szó, bár hangsúlyozom azt, hogy a német mezőgazdaságban dolgozók száma alig 1 millió. Hát ez lett volna a következő kérdés. Alig 1 millió, és a német GDP-hez, a német hazai bruttó hazai termékhez 1% alatt járulnak hozzá. Viszont a traktoraik, azok nekik a legnagyobbak a közúton, hogyha kimennek, és ezzel meg tudják bénítani a forgalmat mindenhol. Így sikert van. Tudnak elérni? Hát ez a nagy kérdés, tehát még egyszer hangsúlyozom, hogy nem csak a gázolaj jövedéki adójáról van szó, hanem lényegében az agrárszektornak a sorsáról. Hozzáteszem azt, hogy ezeknek a nagy része családi gazdaság. Azt is hozzáteszem, hogy a kormány intézkedései, különösen ez a zöld átalakítás olyan beruházási kényszereket jelent, amire nem tudnak fölkészülni, tehát a tervezhetősége a gazdálkodásnak rendkívül nehéz helyzetben van. Na most fölmerül a kérdés, hogy milyen alkupozícióban vannak ebben a helyzetben, amire a kérdés is vonatkozott. Hát azt lehet mondani, hogy a kormány pillanatilag úgy tekinti, hogy egy kompromisszum irányába mentek, mert ebben a megállapodási csomagban az is szerepel, hogy a járműadó az ezután nem kell fizetni, tehát ez megmarad, változatlan marad. Itt pedig a támogatások megszüntetését a gázolaj tekintetében 3 részbe csinálják, de a keserű pirulát a gazdáknak le kell nyerni. A gazdák a dolgok jelenlegi állása szerint azt mondták, hogy ez nekik nem kielégítő,
csak megszakították a protestet, a tiltakozást, de nem szüntették meg. A kormány számára pedig a lecke föl van téve, hogy csütörtökig valami fajta olyan koncepciót dolgozzanak ki, hogy a támogatások csökkentése mellett valami tehermentesítést is csináljanak a gazdáknak. Tehát itt tart a dolog, nyilvánvalóan az időjárás nagy szerepet játszik, hiszen a gazdák számára a fő idény majd márciusban kezdődik. Most kvázi ráérnek. Akkor kell tankolni, tehát tekintetben megvan az alkupozíciójuk, de a kormány semmiképpen nem akar engedni. Elsősorban itt a szabaddemokrata pénzügyminiszter Lindner, egyszerűen nincs pénzügyi játéktér az újra elosztásra, épp a német államnak a túlköltekezése miatt, amiről a bevezetőben beszéltem. Ilyenkor miért a pénzügyminiszter tárgyal a gazdákkal? Nálunk úgy szokás, hogyha valami probléma van, akkor az agrárminiszter megy, mert hát ő végül is tudja, hogy a földön mit kell csinálni. Általában olyan agrárminiszterek vannak mifelénk, akik tudják, hogy mi az a tyúk, melyik a tehén, igen, nem keveri össze. Igazság szerint tárgyalások voltak mind a három koalíciós partnerrel. Ez egy három pártból álló koalíció, amiben, hogy mondottam, a szabaddemokraták a idegentest. Tehát ahhoz, hogy ez működjön, a szabaddemokratákat is ki kell elégíteni. Most az FDP, a szabaddemokratáknak az identitása, az önazonossága, az abban áll, hogy ne legyen adóemelés, sőt adócsökkentés lesz, és a pénzügyi szabályokat tartsuk be. Itt a pénzügyi szabályokat már említett adósságfékre vonatkozik. Na most a veszély az, amiatt ez túlmegy a agrár szektoron, hogy ez csatlakoztak a fuvarozók, a szállítmányozók, hiszen a üzemanyagköltségek emelkedése, a támogatás leépítése őket is érint, és van még egy veszély, amitől az egész koalíció tart, hogy egy bizonyos ponton át ez a gazdasági elégedetlenség, ez a gazdasági konfliktus nem válik egy politikai tiltakozás eszközévé. Pártok az ellenzékben élére próbálnak állni a tiltakozásoknak? Hát azt kell mondani, hogy vannak pártok, amelyek támogatják, elsősorban az Alternatíva Németországnak, és azt kell mondani, hogy nem véletlen, hogy az Alternatíva Németországgal szemben ösztűz irányul jelenleg, már csak azért is, hogy a gazda tüntetésekről a figyelmet elvegyék vagy csökkentsék. Ha a fuvarozók is beszállnak, ha a vasút is beszáll, megáll Németország? Ezt hogy kell elképzelni? A fuvarozóknak nagy teherautóik vannak, akkor csak vasúton lehet közlekedni. De ha a vasút is megáll, akkor azon se lehet közlekedni. Ha Franciaországról lenne szó, akkor azt mondanám, hogy nincs új a nap alatt. Németországban viszont olyan mértékű sztrájkkultúra alakult ki, hogy ez nem volt szokásos. De most annál a pontnál vannak, és itt az a dolognak a lényege, hogy emelkedtek a megélhetési költségek. Az emberek, különösen a középosztály, a komfortzónáját nem tarthatja fönt. Tehát az ember a mindennapi életükbe érzik, energiaköltségek emelkednek, élelmiszerárak emelkednek, tehát azt kell mondani, hogy ilyenfajta elégedetlenségre az alap megvan. Tehát ez egy nagyon érzékeny helyzet, és úgy látom, hogy a koalíció is ezt nagyon érzékenyen, és szeretné gyakorlatilag ezt a kérdést most semlegesíteni. A többire úgyis a tavaszi munkák adnak majd választ, de azt kell mondani, hogy ez messze túlmegy a agrárszektoron. De milyen az, amikor a német középosztály kicsúszik a komfortzónájából? Nem vesz 4 évente új BMW-t? Nem megy minden télen 1 hónapra Marbellára nyaralni? Így van. Ezek a dolgok, amit természetesnek vettek, és hát Németország híres volt erről a jólétről, egy nagy mágnes volt, hát ezzel kell szembenézni, tehát a megélhetési költségeknek az emelkedés, és az a modell, az a komfort fokozat, amihez hozzászoktak. Mi történik a német gazdaságban? Végül is nem lett recesszió, hanem egy stagnálás lett. De erre az évre nem jósolnak növekedést. Hát így van, a tavalyi évben gyakorlatilag egy recesszió van, 0,3%-kal csökkent a bruttó hazai termék, erre az évre 0,3 pluszot jósolnak, de hát ez csak nem a hiba határon belül van, és hát nagyon komoly problémák vannak.
Először is Németország mindig profitált abból, hogy a kamatok olcsóak. De az Európai Központi Bank tekintettel a inflációra, ami Nyugat-Európában is volt, jóval mérsékeltebben, mint Kelet-Európában, lényegében ennek következtében a kamatokat föl kellett emelni, hogy a inflációval hatékonyan meg tudjanak küzdeni. Úgyhogy ha a német állam hiteleket vesz fel, ugye a bevezetőben erről volt szó, hát több kamatot kell fizetni. Tehát a kamatterhek is igen jelentősek, strukturális problémák vannak, hogy szakmunkás hiány van. Tehát a német gazdaság növekedési határai jelenti azt, hogy nincs elég szakmunkás. Az 50-es éveknek a boomer nemzedéke az elment, nincs mérnök utánpótlás, és ez egy nagyon vitatott kérdés, hogy a bevándorlásnak az a formája, ami van, ezt a kérdést rövid távon megoldja. De vitatott kérdés, vagy vannak rá megoldási javaslataik is a német politikának? Egyre több remigráció feliratú táblát lehet olvasni. Igen. Az év legrondább szavának is megválasztotta egy nyelvészbizottság. Igen, azt mondom, hogy 2015 óta keveset változott, de most jelenleg, különösen ha az ellenzéki párt, a CDU-nak a programját nézzük, és kezdeményezését, elmozdulás van. Hát néhány példát hadd mondjak ezzel kapcsolatosan. Például egy olyan javaslatra, amit a CDU kezdeményezett, hogy azok a menedékkérők, akik olyan országból érkeznek, amelyeknek a elismertsége, mint kibocsátó ország, az nem több, mint 5%, pontosabban a menedékkérők 5%-át ismerik el, azoknak a ügyét 6 hónap helyett 3 hónap alatt kell elismerni. Akkor elintézni, tehát ügyeket, tehát nem húzhatják el. Akkor van egy olyan javaslat, ami rendkívül úttörőnek tűnik, hogy a menedékeljárás nem Németországban legyen, hanem egy harmadik országban. Felmerült a Gána szerepe. A Nagy-Britannia esetében a napi hír az, hogy Ruandába. Tehát fölmerült az, hogy ne kapjanak csak fizetőkártyát, készpénzt kapjanak, mert azt hazaküldik a bevándoroltak a családnak, hanem csak olyan fizetőkártyával, ami a napi szükségleteiket, élelmezését meg tudják oldani. Tehát van egy elmozdulás, de félő, hogy az nem elég, hogy az a fölhalmozott probléma, ami gyakorlatilag fölhalmozódott ezen a területen, ezekkel az intézkedésekkel megoldhatók. És hozzáteszek mindehez a probléma tömeghez azt is, hogy a politikai rendszer, a pártpolitikai rendszer is leképezi ezt a válságot, a megélhetési problémákat. Soha ennyi kis párt nincs keretkezőben, mint most, és ez annak a jele, hogy az emberek a hagyományos nagypártokat nem úgy értékelik, mint ami a saját problémáikat meg tudják jeleníteni. Tehát a pártok akkor szaporodnak, ha a hagyományos nagypártok, itt azok a néppártokról van szó, CDU, CSU, SPD, szociáldemokraták, uniópártok, akik a második világháború utáni jólétbe emelkedtek föl, és csak érdekességképpen mondom, hogy 1972-ben ez a két nagy párt, az SPD és a CDU, CSU, a szavazók a választásra jogosultak több mint 90%-át tudták integrálni. Most azt látjuk, hogy sok kis párt alakul ki. A CDU-ból az Értékunió, egy konzervatív alakulat lép ki, Hans-Georg Maassen vezetésével, aki a Alkotmányvédelmi Hivatal egykori elnöke volt. A Linke, a baloldali párt, ami tulajdonképpen a német szocialista egységpárt, a német kommunista párt utódpártja, gyakorlatilag már nem tud parlamenti frakciót alkotni, csak parlamenti csoportot, azért, mert az egyik képviselő, nevezetesen Sarah Wagenknecht vezetésével egy új párt alakul ki, ami baloldali, nacionalista, Európa kritikus, és így tovább. Folytathatnám a sort, hogy Bajorországban a szabad választók erősödtek meg. Ez a CSU-tól kicsit jobbra álló párt,
A legutóbbi tartományi választásokon a CSU Zöder vezetésével csak 37 körüli százalékot ért el, ugyanakkor ez a párt, a szabad választók megnövekedtek. És hát tulajdonképpen utoljára, de nem utolsó sorban az alternatíva Németországnak a drámai fölemelkedése, ami a pártpolitikai rendszernek egy dinamikáját mutatja. Országosan 22-23%, de a német tartományokban már nem egyszerű protestpárt, hanem mondhatni regionális vezetőpárt 30% felett. De amikor egy anyapártból kiválással egy új politikai formáció jön létre, akkor az eredeti szavazóbázist osztja meg, vagy a másik oldalról is képes elhozni valamit? Hát igen, ez nagyon jogosult kérdés. Azt kell mondani, az alternatíva Németországnak esetében lényegében más pártok is erősítik. Ez egy teljesen új párt, 2013-ban jött létre, tehát nagy múltra nem tekinthet vissza. Hát elsősorban nagyon sokan jönnek a CDU-ból. Körülbelül 5-10%-ra becsülik a alternatíva Németországnak azokat a tagjait, akinek CDU kötődése volt. De jönnek a SPD-ből is, és az FDP-ből, a szabaddemokratákból is. Na most ez olyan helyzetet eredményez a pártpolitikai rendszer alakulásába, hogy Türingiában, csak ez ilyen példát mondok, ahol idén választások lesznek, tartományi választások, a AfD, alternatíva Németországnak, és a baloldal több mint 5%-ot ér el. Egy szélsőbal és egy szélsőjobb párt. A hagyományos politikai középnek nevezett pártok nem tudnak többséget létrehozni. Kisebbségi kormány működik, de tudjuk, hogy kisebbségi kormány az nem a optimális üzemmódja a politikának. Tehát, és épp ezért óriási kérdés idén, mert mind a 3 német tartományban tartományi választások lesznek. Szászországban a szociáldemokraták egy legutóbbi felmérés szerint 3%-ot értek el. Tehát nem érték el a tartományi parlamentbe való bejutás 5%-os küszöbét. Na most épp ezért az utóbbi napokban meg lehet figyelni, ez az AfD-vel való konfrontáció növekedett, hisz egy politikai hatalmi kérdésről van szó. Itt vannak az Európa parlamenti választások és a tartományi választások. Ezért ezt az évet is egyfajta választási szuperévnek tekintik. Mit kell figyelni a német belpolitikában, ha arra a kérdésre akarjuk megtudni a választ, hogy ki fogja az irányt megadni Németországban? Hát a tartományi választásoknak óriási a jelentősége, mert arra utalni kell, hogy a felemelkedő alternatíva Németországgal szemben egy tűzfal gyakorlat van, tehát a hagyományos pártok közül senki nem akar koalíció lépni vele. De ugyanakkor azt látjuk, hogy kommunális szinten is sikerült az AfD-nek teret nyerni, tehát lényegében járási hivatalok vezetői ebből a pártból kerülnek ki, tehát ez már nem újszerű dolog, vagy polgármesterek is vannak. Na most ezt a tűzfalt megvalósítja a kommunálpolitika szintjén. Olyan kérdések vannak, hogy egy szennyvíz tisztító telepet üzembe helyezzenek, vagy nem, vagy erre pénzt fordítsanak. Hát itt lényegében a többség létrehozása tekintetében objektíven nem mondhatnak le. Tehát ilyen értelemben látjuk azt is, hogy a CDU vezetője, Friedrich Merz a országos szinten, tartományi szinten a tűzfal fenntartása mellett van, de gyakorlatilag a kommunálpolitikában ezt a lehetőséget nem zárja ki, mert napi, praktikus, gyakorlati kérdések megoldása nincs, és ahogy ezt a türingiai modellt mondtam, a baloldali párt és az AfD lényegében együtt több mint 50%-át adja a szavazatoknak. De ez hogy működik a gyakorlatban? Egy-egy helyi együttműködő döntés után Friedrich Merznek el kell eresztenie egy mentegetőzést a sajtóban, vagy ez hogy megy? Hát ez egy nagyon ellentmondásos dolog. Lényegében hát éppen Türingiában történt az, hogy a
FDP, a liberálisok és a CDU jelöltjét, az egy Kemmerich nevezetű szabaddemokrata ember volt, az AfD is támogatta, annak érdekében, hogy egy baloldali koalíció nem jöjjön létre. Logikus politikai megfontolás. De létrejött. Merkel éppen Dél-Afrikában volt, és azt a hibát elkövette, hogy azt üzente haza, hogy ezt a választási eredményt semmisé kell tenni. Mert Merz. Igen, de hát ilyen nincsen. A szabaddemokrata országos vezetés beszélt ezzel a megválasztott miniszterelnökkel, aki a FDP-ből jött, és lemondott. És tulajdonképpen egy baloldali kormány, kisebbségi kormány jött létre, egy Ramello nevezetű miniszterelnök vezetésével, aki történetesen a baloldali párt, a Linkének a tagja. De viszont 4 szavazat hiányzik ahhoz, hogy ez döntésképes legyen, és ezt a 4 szavazatot az ellenzéki CDU adja, tehát tolerálja a kisebbségi kormányt. Na de nem kell nagy fantázia ahhoz, hogy néha valami helyi döntéshez többség kell, és hát ilyen értelemben mindenfajta előzetes megbeszélés nélkül létrejöhet olyan, hogy az AfD valamit támogat, és észszerű dologról van szó, mert a napi élettel függ össze, mégis politikai ügy lesz, mert ez egy rendkívül érzékeny dolog, és hát ez az alternatíva Németországnak, ez egy regionális vezetőpárttá nőtte ki magát. A türingiai, a szászországi adatokban 37%-on van, és ott is lesznek tartományi választások idén ősszel, és a CDU csak 33%-on áll. De olyan választói nyomás nem éri a németországi főáramú pártokat, hogy bizonyos ügyekben, például a csatorna ügyében, az út ügyében ideológiai megfontolásokat nem kell figyelembe venni? Vagy ez a főáramú pártoknak a lényege, a tűzfalpolitika? Hát itt hatalmi kérdésekről van szó, és egy erősen ideológia vezérelt politika is van. Az AfD-t a vezető pártok egy új náci pártként azonosítják. Jól lehet, ez a pártnak 10 millió szavazata van. Akkor 10 millió szavazót azonosítanak új náci pártként a vezető? 10 millió ember. 10 millió embert a vezető német politikai pártok új náciként azonosítanak? Na, itt jön a kérdés. Ezt a provokatív kérdést szeretném föltenni. Hát ennyi szélső jobboldali nincs, tehát a párt egészét nem lehet olyannak tekinteni, de lényegében a új német tartományokban ez a fajta azonosítás a napi politika része, és ez gyakorlatilag dokumentálja is az Alkotmányvédelmi Hivatal, és a politikusok ez szerint cselekednek. És a logika az, hogy az AfD-nek a jellegét ezek a kelet-német szervezetek adják meg, amelyek tulajdonképpen neonáci irányultsággal lehet besorolni. Jó, de ha a német főáramú politika 10 millió németet neonáciként azonosít, és nem működik együtt az őt képviselő AfD-vel, akkor ennek a 10 millió embernek hol van a képviselet? Tehát Németországban azért a 10 millió az sok. Természetesen, tehát annál is inkább, mert CDU tagok vannak a AfD-be, sőt olyan emberek, akik közhivatalt választottak, tehát a Bundeswehrnél, a katonaságon, a rendőrségen, önkormányzatnál dolgoztak. Ha ezt feltételezzük, hogy így van, akkor a politikai szocializációval van probléma. De ez nem igaz. Ennek a pártnak csak egy része sorolható be Alkotmányvédelmi Hivatal kritériumai szerint neonácinak. A probléma az, hogy úgy értelmezik a pártot, hogy lényegében a párt irányításában ezek a kelet-német tartományi szervezetek váltak a meghatározóvá. Ez a német belpolitikai vita része is most, hiszen, mint mondottam, hatalompolitikai kérdésekről van szó, itt vannak az Európa választások nyáron, és tulajdonképpen az alternatíva Németországnak a keletkezése is úgy jött létre,
hogy a nagy koalíció Merkel idején, tehát a uniópártok és a szociáldemokraták összenőttek, összeolvadtak. Tehát a polgárok számára nem volt azonosulási lehetőség, egy vákuum nyílt, és ebbe a vákuumba került be az alternatíva Németországnak. Ennek a merkeli politikának egy lényeges eleme volt, hogy nincs alternatívánk. Na most a politika alternatívák nélkül nem politika. A politika az alternatívák és a prioritások kérdése. Mit csinál az alternatíva Németországért, amikor azt tapasztalja, hogy a a hagyományos pártok új náciként azonosítják? Szelídül? Vagy amíg offenzívában van és nő, addig nem szelídül, mert hát azért van offenzívában, mert hogy nem szelídül. Na most ez a pártot tulajdonképpen a merkeli euróválság hozta létre, akkor még liberális jellegű színezettel. Ben Lucke nevezetű hamburgi közgazdász volt akkor a vezetője, és olyan kérdések voltak, hogy az eurózóna helyett legyen térjünk vissza a német márkához, egy kisebb valuta övezet jöjjön létre. Tehát a merkeli euróválságot bírálták. Ez az úr eltávozott a pártból, és 2015-től a migráció kérdése került előtérbe. Na most minél nagyobb a migráció, és ha rosszul kezelik a migrációt, annál erősebb az AfD. Minél erősebb az AfD, annál kisebb a politikai választás lehetősége, ha koalícióról van szó. Tehát 2 párt nem elég a többséghez, hanem 3 párt, és ha olyan pártok kerülnek össze, akik hát világnézetileg távol vannak egymástól, az állandó tartós vitákhoz vezet, mint jelenleg a jelzőlámpa koalíció, ahol, mint mondottam, a szabaddemokraták az idegentest. Mit tekintenek a németek a bevándorlás, a migráció jó kezelésének? Ha mindenki hazamegy? Ha van elég szakmunkás? Olyanra is, amit egy német már nem hajlandó megcsinálni? Ez 2 ellentétes irány. Itt azt hiszem, hogy nem ez a fő kérdés, bár ez is fő kérdés, hogy a akut szakmunkás hiányt nem tudják pótolni ezen az úton. Számos ilyen törvényt, könnyítést hoztak, ellenére a német ipar működtetéséhez szükséges szakembertömeg nem áll rendelkezésre. A probléma igazán az van, hogy a merkeli politika, amit igazán nem dolgozott fel ez a koalíció se, azt mondta, hogy vagy Willkommenskultúr, tehát teblünkre öleljük a menekülteket, vagy rasszizmus. És a Willkommenskultúra mondta azt, hogy meg tudjuk csinálni. És igen, és a 2 között nincs egy harmadik út. Pedig hát nyilvánvalóan a jelenlegi migrációs politika átalakulása, ha a CDU-t nézzük, akkor lényegben mutatja, hogy lehet szigorítani a meglévő törvényeken, sőt már korábban kellett volna. Milyen állapotban van a német gazdaság? Recesszió közeli állapotban van, stagnálás várható. Német elemzők azt mondják, hogy arra épült, hogy olcsó az orosz energia, Kína felfele fog menni. Egyik sem igaz ma már. Hát itt az alap dolog ugyebár valóban az, hogy a olcsó orosz energiahordozókra és a magas hozzáadott értékű német technológiának a házasságára épült. Ennek megvan a geopolitikai alapja is, például McKinder, angol geopolitikus azt mondta, hogy a német-orosz együttműködés egy európai Heartlandet, egy európai hegemóniához is vezethet. Tehát ez a komplementer gazdasági kapcsolat, technológia, energiahordozó, tulajdonképpen ezt tette lehetővé a német gazdasági csodát igen jelentős részben. Sőt, ezen keresztül azt is lehetővé tette, hogy Németország az Európai Unió fő finanszírozója legyen. Tehát a német jólétből a többi nyugat-európai ország is részesült. Most gyakorlatilag, ha a német exportipar megdrágul, és erről van szó, tehát az energiahordozók, ipari áram, gáz, olaj, ha csak a gáznál maradunk, Amerikában 3-4-szer több az amerikai árnál, amit a németeknek fizetni kell. Na most, hát ha ilyen magasak az árak, ez versenyhátrányt jelent. Foglalkozik, bocsánat, Németországban bárki azzal, hogy az északi áramlatot végül is kirobbantotta föl?
Hát igen, ez is egy olyan kérdés, ami szerint a német külpolitika nem az érdekek és az értékek egyensúlyán alapul, hanem erősen moralizáló, ideologizáló lett, ami nem annyira a német érdekeket, és az orosz-ukrán háború ideje alatt nem a nyugati szövetségben lévő ellentétekkel foglalkozik, hanem, ahogy mondtam és idéztem a zöld külpolitikának a hitvallását, lényegében egy világbelpolitika. De ezt mondják feminista külpolitikának? De ez egy pozitív felhang, vagy egy lesajnáló felhang, vagy milyen? Hát ez azt jelenti, hogy a világ legkülönbözőbb részén elkötelezik magukat, és hát itt olyan kérdések merülnek fel, hogyha tavaly például Ártálban volt egy nagy katasztrófa, árvíz katasztrófa, minden károsultak még nem fizettek ki. De a német néző látja a tévében, hogy milyen fejlesztési segélyprogramok vannak Afrikában, Dél-Amerikában és a világ legkülönbözőbb részén. Most ilyen tekintetben ez a politika moralizáló, ideologizáló, és egy új világrend létrehozását tekinti, nem elsősorban a német érdekeket. Legalábbis nagyon sok polgárnál ez így csapódik le, és a pártpolitikai helyzet átalakulása, tehát új pártok megjelenése, régi pártok gyengélkedése ezzel is magyarázható. Milyen a kancellár Olaf Scholz megítélése most Németországban? Hát Scholz legutoljára, ha nem tévedek, a 16. vagy 17. volt a népszerűségi listán. A kormánnyal szemben 80%, a kormány munkájával szemben 80% elégedetlennek tehető. Tehát gyakorlatilag nagyon rossz a bizonyítvány. Ugyan a választások még messze vannak, előrehozott választások nem valószínűek, ez a német kultúrában nem gyakori, és óriási feladatokat kell megoldani, bárki is hatalomba jut. Tehát azt kell mondani, hogy a Scholznak a népszerűsége, hitele, hát nem a zeniten van, hogy finoman fejezzem ki. Ki csinálja Németországban a gazdaságpolitikát? Ki csinálja a társadalompolitikát? Azért kérdezem, mert hát ha a pénzügyminiszternek kell tárgyalnia az agrártermelőkkel, akkor nem egészen világos a kompetencia. Hát mondjuk végső soron a kasszakulcs a pénzügyminiszternél van. Tehát neki kell, hogy arról gondoskodni, hogy az a 17 milliárd eurót megtakarítás meglegyen. Itt van közben egy vasutas mozdonyvezető sztrájk is van, ahol ugyancsak bérkérdések a napirenden vannak, úgyhogy gyakorlatilag, hogy a költségvetés újra elosztják és engedményeket tegyenek itt vagy ott, gyakorlatilag nagyon kockázatos. És hát ha az FDP itt enged, akkor továbbra is gyakorlatilag a FDP elfogadottsága, önazonossága szenved csorbát, és hozzáteszem azt, hogy a tavaly és kb. 5 tartományi választáson negatív adatok jöttek ki a FDP-ről, azt hiszem 2 vagy 3 tartományban kiesett a parlamentből. Tehát gyakorlatilag az FDP gyakorlatilag nem valószínű, hogy a következő parlamenti választásokon bejut a német parlamentbe. Na most a terheket és a problémákat, a konfliktus közösen kell megoldani, de az első számú illetékes ember, az csak a pénzügyminiszter, mert a költségvetésért ő felel. Az világos-e most, hogy a koalíció pártjai az AfD-vel szembeni tűzfal politikán kívül mivel akarnak neki menni ennek a választási szuperévnek? Mit akarnak mondani, mit akarnak felmutatni, mivel akarnak kampányolni? Hát az egyik kampány az AfD-vel szemben azt hangsúlyozza, hogy amennyiben ez a politikai erő nagyobb hatalmi befolyást kap, akkor Németország, mint termelési telephelynek a tőke vonzó képessége csökken, hogy finoman fejezem ki. Tehát ez a párt egy politikai kockázatot jelent, és ezt meg kell akadályozni. Ez a legfontosabb dolog, és ezek a pártok, tehát a koalíció pártjai ebben mind egyetértenek, sőt a Linke is, aki, mint mondottam, most már csak parlamenti csoport formájában létezik. Tehát
Jó, de ha ebben egyetértenek, és ez a kampányuk fő iránya, akkor ezzel ugyanazt mondják. Az nem szokott jó lenni. Fő iránya, de ez egy nagyon érzékeny kérdés most, különösen a választások perspektívát. A másik dolog a zöld átalakítás programja, amiről hát mondtam, hogy ez egy meglehetősen fölülről, államközpontúan, dirigista módon tervszámok, tilalmak és beruházási kényszerek vannak. De ezzel lehet szavazatot szerezni? Hát ilyen híreket lehet erről olvasni, hogy záros határidőn belül a német lakásokban le kell szerelni a gázbojlert. Ezzel ez szavazatot szokott vinni. Fűtési törvény van, ahol 65%-ának az új fűtési berendezéseknek a megújítható energiát kell felhasználni. Ez egy óriási probléma, egy olyan beruházás a magánháztartásoknak, ami nem nagyon teljesíthető. Jó lehet, ezt puhították, meg vannak kedvezmények, de a zöld átállásnak a terheinek a lakosság számára való átgörgetés az egy nagyon komoly probléma. Hát erről van szó, ahogy a bevezetőben mondtam, a klímapénz, ami a megemelkedett áramárnak a kompenzálására, energiaárok kompenzálására van. Ez egyszeri kifizetése lenne, de a pénzügyminiszter nem mondhat mást, hogy ezt majd 2025 után csinálják meg, utána a vízozon, 2025-ben már biztos nem Lindner lesz a német pénzügyminiszter. A koalíció pártjai nem is fognak ígérni semmit, mert ez nem ígéret, hogy le kell szerelni a gázbojlereket, és majd lesz valami, és ezt neked, kedves német állampolgár, kell kifizetni. Te valami pozitív jövőképet, amit választások előtt általában szoktak csinálni, Németországban nem csinál? Hát azt mondom, hogy ez a zöld ideológia, ez meglehetősen meghatározó lett a koalícióban. Tehát Németország zöld átalakítása, egy klímaneutrális, bevándorló Németország átalakítása a fő cél, de lehet látni, hogy ennek komoly költségei vannak. A német vegyipar, üvegipar, és így tovább mondhatnám, egy része elvándorol Németországból, tehát csökkennek a munkahelyek. A Ford gyár például Saarbrückenbe megszüntette az autógyárát, a BID-vel, ezzel a kínai gyárral tárgyaltak, de végül is Szeged mellett döntöttek. Úgyhogy Szárvidéken, ami amúgy is strukturálisan egy gyenge terület, komoly foglalkoztatási problémák vannak. Tehát egy rendkívül érzékeny periódusban van Németország, és hát ezt az átalakítást, zöld átalakítás, klímamentesíteni a német ipart, hogy osszák meg a költségeket. Az állam nem tud újabb összegeket bevonni, mert ezzel kezdtük a témát, és a pénzügyminiszter a kiegyensúlyozott költségvetés őre. Ő sem tehet menni. Tehát mindenképpen a lakosságra kell hárítani. De a szociáldemokraták ezt kompenzálni akarják. De hát pénz erre nincs. Tehát egy nagyon feszült helyzet van. A költségvetés újra elosztására nincsen játéktér. Ebben van tulajdonképpen a konfliktusnak a lényege is, és hozzáteszek még egy szempontot, hogy ez az átalakításnál a CDU programjában is benne volt a választásokon, hogy ez ne vezessen oda, hogy a német ipar kivándorol. Deindustrializálódás nélkül. De azt látjuk, hogy a német ipar, a német exportipar, ami nagyon dinamikus volt, és köszönhetően a alulértékelt eurónak is, ami ilyen export ösztönző hatást fejtett ki, ezzel lényegében Németország egy ilyen neomerkantilista, hogy mondják, egy olyan kereskedelmi állam volt, aminek óriási jövedelmei voltak, ugyanakkor az Európai Unión belül nagy különbségek voltak a többlet és a deficit kérdésében a kereskedelmi többletre és a kereskedelmi hiányra. Most ez a dolog lényegében lezajlik, és itt a nagy kérdés, hogy ki fogja finanszírozni akkor az Európai Uniót. Merkel idejében Merkel törekedett minden kritika ellenére, hogy összetartsa az Európai Uniót, minden országot bevonni a kompromisszumokba, és Németország abban a helyzetben volt, hogy ezeket a kompromisszumokat finanszírozni tudja. Ha a német exportipar gyengébben teljesít, és ez egy tendenciává válik, Németország, mint termelési telephely már nem olyan vonzó, mint korábban volt, ez az egész Európai Unió fejlődésére kiható
tendencia. De a németek ezzel a felelősségükkel tisztában vannak? A német politika ezzel tisztában van? Hogyha nekik rosszul megy, akkor egy csomó más országnak is rosszabbul fog menni? Beleértve minket is. Igen, tisztában vannak vele, de lényegében pillanatilag kényszerek határozzák meg. Ez a zöld átállási program, amit mondtam, hogy kicsit egy ilyen ökoszocialisztikus, hogy megvannak a tervszámok, mint a régi 5 éves terv. Mit nem szabad csinálni, tehát a fűtési rendszerben nem lehet a régi rendszert meghagyni. Mik a tilalmak, mik a határidők, tehát 2045-ben klímasemlegesnek kell lenni, tehát kicsit a tervgazdaságra emlékeztető, és a terhek megosztása a nagy kérdés. A koalícióban a szabaddemokraták kicsit azt mondják, hogy a piacot is jobban be kell vonni ebben a folyamatban, és a technológiai fejlődés hozhat olyan újítást, amivel megspórolhatnánk ezeket a nagy beruházásokat is. Abban bíznak, hogy majd föltalálnak valamit, ami Igen, ők technológiai nyitottságról beszélnek a szabaddemokraták, tehát arra, hogy lehetnek olyan technológiai innovációk, amik ezt a költséges utat és társadalmilag, politikai nehezen megvalósítható utat azt könnyebbé tehetik. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Kissé László, a Budapesti Corvinus Egyetem egyetemi tanára volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt, a beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, akkor a következő beszélgetést is automatikusan kapják majd meg, nem kell keresgélni. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.